Szeretettel köszöntök mindenkit Márci videó vlogján. Szevasztok srácok, köszöntök én is, sok szeretettel mindenkit. Így szoktam köszönni a nézőidnek? Hát most így köszönjük. Jaj, de menő, miközben beköszönünk, megy le a tető. Ennyi. Ahogy kell. Pista bácsi, miben ülünk? Southern California. Most hozzám megy, vagy hozzátok megy? Aha, ott hozzád. Hozzám megy. Miben ülünk akkor, kérlek, prezentáld a kedves nézőidnek. Figyelj, nagyon ritka kivitelű autóban ülünk, ugye ez a 44. a 3000-ből, including szöcske. Mert az itt az, van. Az egy ezer. Ebből csak 3000-et gyártanak. Amerikában már elkelt az összes. Ez egy Mazda MX-5 30. születésnapos anniversary, egy gombbal kikapcsolható ESP, ez most megtörtént. ESP-s kivitel, 184 lóerő, Bürstein futómű, Sperdifi, és egy spéci narancs fényezés, valamint Bridgestone Potenza S001-es meglehetősen tapadós gumiabroncsok. Az egyik legjobb ilyen kis autó, amit kaphatsz jelenleg a piacon. Megadom neked a lehetőséget, hogy kipróbáld, hogy milyen jó és könnyű sportautó, Marci. Ilyen, gyönyörűen fogható amúgy, abszolút tökéletesen kezelhető kis kocsi. A 184 ló, az mondjuk pont arra elég, hogy jól érezd magad benne. Közben utolérjük itt a kollégát, úgyhogy kicsit visszaveszünk. Hú, jó lesz ez itt, jobb egyen. Figyelj, azért. Tudod, a lényege az MX-5-nek, hogy nagyon alacsony a súly, még ezzel a keménytetővel is alig 1000 kg, körülbelül 1050. Uh-huh. Van egy zseniálisan pontos, precíz kéziváltód, van egy Sperdifid, és nem utolsó sorban... Ja. Kicsit még ezt gyakorolni kell, mert még el kell taknyosodni egy picit a hátsó guminak. Egy nagyon jó olvasható futóműved, és ugye ezen már Brembo fék van, ugye? Valahogy így működik ez a dolog. Látod, Marci, ilyen egy jó és kezes autó, hogy megfogod egy pillanat alatt, mert tudod jó, hogy mit csinál. Ez az egész autó már itt van a mai napon, egész nap ment, 9,7-es átlagfogyasztással közlekedik. Így? Nyílen? Hát ez messze nem a nyíl. Messze nem a nyíl. Ez most inkább csak a szórakozós. De finom! Jaj, de szép! Ezt szeretik ezek a gumik nagyon. Na most figyelj! Főleg az én kis feeling megsázott beteg gyomrom. A kis pocódnak ez jó, te! Imádja! Veszünk egy komolyabb féktávot, itt érezhetően becsóválod a fenekét, ahogy az elejére terhelsz, de ettől függetlenül remekül kézben fogható az autó. Hát ott gázzal szépen így. Ez a jó az MX-5-ben játék, érted, Marci? Egy lézer precíz játék. Nagyon szeretném, hogyha te is beavatódnál ebbe a világba. Hát azért... Teszünk róla, hogy meglegyen a te kis játékszered. Ugye annyira nincs nyomatéka, hogy bármikor, bárhogyan elinduljon, de azért, ha rárúgsz, akkor ki tudod autózni szépen. Ez szép. Okay. Ezt az összes MX-5-ös Mazda tudja, menjünk egy hűtőkört, aztán gyere te is. Ezt az összes MX-5-ös Mazda tudja 1989 óta, kivéve az automata váltósok, de hát azokról most nem beszélünk. Ez a titka. Finom. Mikor látható és hol látható az autó? Kérlek szépen. Kedves nézőknek? Hát nem tudom, hogy ez ma mikor megy ki hozzád. Ez a mi kis szösszenetünk innen. A kakucsvingről. Hát ugye itt ennél az tegnap. Autónál ez a fontos. Most, ez bármikor. Már kimehet. Hát akkor már kimehet. Ma feldobom a kedves nézőket. Nagyon jó. A külső anyagokat megnézhetik a Speedzone pénteki tesztjében. Hoppa, hiszen ez lesz a teszt. Kérlek szépen. Na most, amit tudnod kell, hogy okosan haladjunk a kanyarba, Márton. Hát én nem tervezem nagyon így megrúgni neki, mert... Ez nem volt nagyon megrúgvás, csak épp egy kicsit olyan folyatósan. Na, egy kis folyatósan. Na én ennyire sem szeretném megfolyatni. Mert a hátsó gumi már egy picit, hogy is mondjam, használ. Viseltes az abroncs. És amikor elúszik, akkor azért jó, hogyha gyorsabbak vagyunk, mint a kormány. Aha. Ugye, mármint nem az a kormány, amely az országunkat vezeti, hanem amelyik a kezedben van. Aha. Jó. Azért én megyek egy bemelegítőkört, mert... Mindenképpen. Egyszerűen, szóval még a kakucs, de hogy itt a kézi, az nagyon kemény. Hát, jó helyen van a kézifék. Kicsit nagyobb gázzal kell, mint a 20D-vel, de... Na most a kormány fogáson azért még egy kicsit javítsuk, jó? Várjál.
És akkor melyik híven szoktunk? Hát maradunk itt ezen az híven, és egyenesbe beengedjük oda hátra. Ott egy fickósabb, már lassabb féktávot azért veszünk, mert mások az adhéziós körülmények. Azaz, itt vigyázz, mert itt be kell fér, sok lesz. Ezért így. Nem kell ennyire használni a rázókövet és a váltót sem. Hármasban maradunk? Harmadikban simán lehet, mert tudod, kicsi, könnyű az autó. A motor, ha összeszedi magát, akkor fönt azért ő erős. Itt a féktáv. Marci. Lehet, hogy felülről szereted megkeresni a határaidat. Én nem javaslom, mert az mindig sokba kerül. Na most, az a lényeg, próbáljuk meg azt csinálni, hogy egyenesen fékezünk, kanyarba kanyarodunk. Ne akarjunk az első kerekektől egyszerre fordulást is, meg a hátsóktól, meg ugye előre menést. Mondja, első kerekes autónál ez hatványozott, de ugye próbáljunk meg mindig tapadás határon menni. Figyelj, ha így fogod fogdosni ezt a kormányt, mint véllány a faszt, komolyan mondom, hogy visszállsz. De várj, hogy kell fogni? Rendesen tartod a kormányt, ez egy direkt kormány, a kezeddel dolgozza, nem árkolásszad. Így. Sok. Amikor lassabban mész, vagy lassabbnak tűnik, akkor vagy gyorsabb időben. Uh-huh. Szóval nem kell mindig a pályát a szélétől széléig használni, próbáljuk megtalálni az ideális ívet. Így, és most szépen kiengeded, és ahogy nyitod a kormányszöget, úgy nyomod le szépen a gázt. Ez egy ilyen, itt vigyázzunk, mert lobogós ez a kanyar, meg tud dobni a rázó, itt ki a fűre. Így, még egy pici, be tudod fékezni a kanyarba, csak el fog úszni a feneke, azt fogni kell. Mert ugye olyankor az elejére terhel az autó, és a feneke elkönnyül. Főleg úgy, hogy ugye ez alapvetően egy orrközép motoros kocsit, kiengedheted szélesbe, úgy fékez rá, hogy a pontra fékez rá, arra a két rá, arra a gumira fékez, itt nyugodtan fékezhetsz a rázón. Aha. Csak ne vigyük el azt a gumi gúlát. Aha. Mert a fényezésnek nem tesz jó. Megint átfogod a kormányt, lát, Marci? Entschuldigung, Zibita, nem vagyok én hozzászokva az ilyen sportos gépjárművekhez. Mondjuk nem mindig. De nem indokolja semmi, csak a rossz szokás indokolja, hogy átlátod, elfordítod, és úgy van. És még bőven mennyi kormányszöget van, ezt hívják direkt kormányzásnak. Jobbfajta Alfa Romeo-k, illetve sportos kisautók tudják ezt. Itt vigyázz, mert megúszhat, így, és odafékezünk bele. Ide bele. Nem kell ezt távolabb kell kezdeni, és oda befélni. És szépen egy ívbe fordulunk, itt most fék. Itt. Majdnem jó, egy picit szűkebben lehet, hogy itt aztán jó ki tudja engedni, de hát én nem ismerem annyira a kakucslinget, mint sokan mások, én csak így ugatom ezt a témát. Én szerintem annyira sem, szóval... Sőt, ide bele. Oda belefékezel, úgy, most, de még, megy a fék még, mert az itt sok lesz, le fogsz dobódni oda, és aha, akkor innen meg nehéz aztán bepajszerolni az autót a kanyarba. És ha el akarom neki rúgni, akkor... Hát... Így azért nehéz, mert nyomaték nélkül ugye... Nincs erőt mennem, igaz? Hát igen, a kuplingot... Hát rendületből kéne, de hát az meg ugye bátorság kérdése. Marci, azt... én nagyon örülök neki, hogy felnőtt férfi módjára tudod kezelni ezt a problémát. Én úgy gondolom, hogy... Mi az ára a gépjárműnek? A jövőben ez 10.790.000 forint, de amúgy úgy van, hát húzzuk talán le az ablakot, és közben egy gurulósan beszélgessünk. Oh. De ugye úgy van, hogy nem kell ebből ezt megvenni, nem tudom, nem adták már mind a 30-at. De az is csoda, hogy a 3000-ből 30-at kap a magyar piac, ami hát nyilván marginális. De egy 2 literes ilyen 184 lovas Sperdifish Revolution, az is ilyen 8-6. De igazából a titkos tipp az, hogy vegyél egy MB-t, mert az most olcsó, amiben van egy sper, ez ha még ráborít, azt mondjuk másfelet, akkor már te egy fasz a kis Eaton kompresszorod, és ott megy, ahol amúgy az MX-öt nem alul. De akkor az mennyibe áll meg? 3-ban? Hát úgy 3. 3-ban megáll. 3-ban lehet egy... De akkor van egy patent MB-t, ami alul nagyon, nagyon morcos, nagyon zsivány, és ott mész vele keresztbe, ahol akarsz. Amit nyilván nem szabad, mert ugye tudjuk, hogy vannak tiltott dolgok a világon, és azt is tudjuk, hogy a tiltott gyümölcs mindig a legfinomabb. Meg ha most mindjárt dobozban nőnénk fel, akkor úgy hívnának minket, hogy dobozlakók, nem úgy, hogy emberek. Tudod? Mi pedig úgy, jobban szeretünk emberek jobban lenni. Jobban szeretünk emberek lenni. Még egyet mehetek? Mehetsz még egyet. Egy szúrósabbat? Hát jó. Nézzük. Tudod, hogy a csúcson kell abba hagyni, mert mikor már úgy érzed, hogy nagyon a kezedben van, akkor, szóval, nagyon... akkor a sírás szokott lenni a vége neki.
nagy évbe fordulunk, egy évbe fordulunk rá erre, nem basszunk ki a belső bólyát, ez az. Bólincsen nagyobb, hirtelen határozottat fékez. Nem kell ez a nyúlós nyuszi fék, hogy ráfékezel szembe arra, itt a féktáv rajta, ezen, de még féktáv van, mert itt be kell férnünk. Na, szinte jó, ez az. Bentre, bent kezd, óvatosan bent kezd, így meg fog úszni, így, és már itt vigyázz, mert be kell férnünk ide, és itt ne engedd ki szélesen, mert ott a tribűn, és ilyenkor meggyalázzuk az első gumikat is. De jól csinálod. Márton, úgy gondolom, hogyha egyszer az életbe a kasszapénz, meg a jóisten is úgy akarja, azt lesz egy driftautód, akkor szerintem nagy dolgokat fogunk mi meg véghez vinni együtt. Azt mondod? Így van. Hát legyen így. Így van. De ez nagyon menő. Ez egy jó móka. Jó, jó az autó. Figyelj, másfélé megveszem. Jelzik belőle még egy kicsi erő nekem, nem? Fönt erős, ez nagyon forgatni kell hozzá. De amúgy igen, az MX-öt az sose az erőről szólt, az a mókáról szólt. Meg a megbízhatóság. Megbízható egy ilyen MX-öt? Abszolút. Az NC, az 1.8-as NC az olyan, hogy ott azért figyelni kell az olajfogyasztásra, de nincsen igazából sok típus hibája, mindegyik ismert, az egész típus egy ismert dolog a világban. Zseni. Ez jó, Matyó. Hol van? Bence nem jött föl végül? Nem, ő megállt oda. Ugye álljunk félre, kikapcsoljuk a videófelvételt, megköszönjük a részvételt minden kedves nézőnknek, az autót visszaadjuk Lajosnak, odaálljunk félre. Oda be. Aki holnap visszaviszi a Mazdához. Természetesen. És természetesen a Mazda Motor Hungary-nek is, hogy mi voltunk az elsők. Akik nagyon szépen köszönöm. Az első pár tized millimétert meggyalázhatták ezen a remek Bridgestone Potenza S001-esen. Az utánunk jövő tesztelők meg most már legalább tudják, hogy meg lett keresztelve a gépjárva. Na, szevasztok! Nagyon szépen köszönöm. Pácsból. Szevasztok!